Szeretettel köszöntelek benneteket, Isten népét, Isten gyülekezetét, családját. Néhány szót valóban szeretnék talán az elején mondani magamról, de leginkább a rám találó Úrról. Békés Csabán születtem, 11. gyermekként, még van egy öcsém, tehát nagy családban. Apám iparos ember volt, de alapvetően Isten embere volt, prédikátor, laikus igehirdető. Tehát ilyen szempontból halmozottan hátrányos helyzetből jövök, mert templomba is jártunk, de reggel este bibliaolvasás volt a családban. Képzeljük, amíg 14-en végig imádkoztunk. Figyelni kellett az órát, hogy mikor kezdődik a film, és addig vége lesz az egésznek. Beperceztem másodperc az egészet. A mi atyánk 50 másodperc, stb. Minden. És ő vasárnap két és fél órát prédikált, és templom után még. Na a lényeg az, hogy sokszor mondjuk ilyen evangéliumi körökben, evangelizáció alkalmával is, hogy dönts Jézus mellett, nem vagyok rá büszke, de én is döntöttem Jézus ellen. Persze nem ismertem őt, tehát a leginkább az ateizmus mögött, vagy Isten nélküliség mögött egy rossz istenkép van. Tehát, és azt meg is értjük, és érthető is, hogyha valaki nem tud, vagy nem akar hinni egy olyan Istenben, amit sokszor például az egyház mutat bizonyos arcvonásaiban, mert esetleg olyan Isten nincs is, és nem véletlen, hogy keresztény közegben alakult ki a tudatos Isten tagadás is. Tehát döntöttem én is, hogy nem leszek hívő, nem fogok gyülekezetbe járni, elegem van nekem, nem mondja meg senki, hogy így kell járni, úgy kell, hagyjanak élni, csajozni, csavarogni, bármit, amit egy normális ember szeretne csinálni, és aztán úgy elrúgtam magamat mindezektől, azzal együtt, hogy nagy kamaszkori feszültséges, krízises időszak volt, még volt olyan gondolatom, mert fényképész voltam egyébként, hogy például egyszer felhúzom magam a fotolaborban, hogy befejeződjenek ezek a küzdelmek, és aztán álomban, erről ritkán beszélek, de ha advent van, miért ne jönne elő ez a gondolat is, meg ha tanúságtételként elmondom, hogy álomban olyan erősen jelentkezett Isten, Jézus, amin igencsak elcsodálkoztam, nagyon szíven ütött, és azt jelezte, hogy ő van, hogy ő él, hogy ő nagyon szeret, és megtérhetek. Ettől nem tértem még meg, de ez nagyon mélyen érintett. Még csak ezután következett a nagy tékozlós csángálás kezdete, és aztán ő hamar rám talált egy békéscsabai konyhában, egy ilyen decemberi időben, amit azzal az igével tudok leginkább kifejezni, hogy kiáradt az Isten szeretete a szívünkbe a nekünk adott Szentlélek által. Fotós voltam, albéletben éltem, és egy hajnalban kaptam az elhívást, hogy mennem kell az evangélikus teológiára. Azt se tudtam, mit tanítanak ott, hogy mint van ez az egész, ott kellett hagyni valóban csapott, papot, szakmát, állást, és a többi, de nem mesélem tovább, mert közben bevittek 430 kilométerre katonának, mint teológust. Az is egy nagyon nagy tapasztalat és élmény volt, hogy Jézus jelen van valóban a laktanyában, kommunista időben is, ahol tilos volt még egy imát is elmondani két katonának egymás mellett ülve a padon, az már közös vallásgyakorlatnak számított, és ő ott volt, ahogyan múlt héten átéltem a Kozma utcai börtönben, hogy Jézus ott van a börtönben, és nem a misszionárusok viszik őt be, hanem ő ott lakik, ott lakozik. És ugye nem véletlenül mondta, hogy börtönben voltam, és meglátogattatok. És leginkább ott van, ahol baj van, ahol nyomorúság van, mert ő ezért jött, hogy megkeresse és megtartsa az elveszetteket. Tehát aztán elindult ez a fajta szolgálat 79 óta, Isten kegyelméből vagyok, aki vagyok, és itt vagyok, és csak a kegyelem az, ami megtartott engem. 4 gyermekünk van, ők már 20 évesek, 4-en 4 országban vannak, most 21. századi történet ez is, és missziói munkában élhetek, szolgálhatok, évente 70-80 helyre hívnak, vagy hát több helyre, csak ennyi helyre tudok eljutni. Magazint szerkesztünk, rádióműsorokat készítünk, néhány CD-t, missziós munkágokat indítunk, szervezünk, segítünk. Mondjunk egy fohászt még. Drága Úrunk, köszönjük, hogy a Te szent nevedben és jelenlétedben vagyunk együtt, és Te jelen vagy,
mindenütt, és leginkább ott, ahol valóban baj van, mert közel vagy a megtört szívűekhez, közel vagy azokhoz, akik nem tudnak vagy nem akarnak imádkozni, nem tudnak hinni benned. Te azokért jöttél, drága Urunk, akik eltévedtek az úton, akik elveszettek, akik úgy gondolják, hogy soha esélyük nincsen, mert sötétségben ülnek, lelki-szellemi sötétségben. Köszönjük, hogy ránk nyitod az ajtót, köszönjük, hogy megszólítasz minket olyan erővel, olyan hatalommal és szeretettel, hogy nekünk nagyon nehéz nem válaszolni erre a hívásra. Urunk, áldj meg minket, kérünk, ezen a délelőttön is, hogy ne én tanítsam a testvéreket, hanem taníts minket, mindnyájunkat, hadd legyünk hívők, és hívőkből tanítványok, tanítható emberek, akiket maga az Isten tanít, örökkévaló dolgokra. Szentelj meg minket, Urunk! Köszönjük ezen az alkalmon is teremtő szeretetedet, köszönjük a golgotai áldozatot, hogy a te sebeidben van gyógyulásunk, és a világ sebeinek is a gyógyulása nálad van. Köszönjük, Urunk, hogy azért jöttél, hogy megtörd a bűn, a halál és az ördög hatalmát, és hogy örök életet adjál mindnyájunknak. Hadd ízleljük a te jóságodat, a te személyedet, személyiségedet, a te hangodat ezen a délelőttön is, mert rád van szükségünk, Urunk. Amen. Szeretett testvérek, annak ellenére, hogy én úgynevezett történelmi egyházban szolgálok, de sokféle közösségben lehetek Isten népével, másfajta közösségekben is rendszeresen. Ennek ellenére éveken keresztül nagyon sokat harcoltam a szokások, a formák, például az adventi koszorú, meg minden egyéb ilyen dolog ellen, és sokszor hangsúlyozzuk joggal és okkal is, hogy nehogy már egy nap legyen a karácsony, nehogy már 4 hét legyen az advent, nehogy egy nap legyen életünkben a nagypéntek, vagy a húsvét, vagy a pünkösd, és akkor megemlékezünk ezekre a dolgokról, hogy is volt ez régen, hanem legyen az egész életünk advent, egész életünk karácsony, egész életünk nagypéntek, húsvét és pünkösd összefüggésében, de azért nem minden rossz, ami a múltban volt, és nem minden jó az, ami a mai egyházakban van, vagy a modern, vagy az új dolgokban. Valóban őseink, hitelődeink az elmúlt évszázadokban sok mindent felismertek. Például azt, hogy nem rossz az, hogyha ugye ők hitelődeink alakították ki ezt a bizonyos egyházi esztendőt, amely tulajdonképpen az üdvtörténetnek az elmondása, elmesélése, az, ami az Ószövetségben is van a hívő szülőknek. Isten tanácsolja, hogy mondd el a gyermekednek, hogy volt. És lehet, hogy a gyerek azt mondja, hogy apa, már hanyatszor hallom ezt tőled, meg miért kell ezt mindig elmondani? És ő mégis elmondja, hogy hogyan teremtett minket Isten, hogyan szólította meg Ábrahámot, hogyan kerültünk Egyiptomba, hogyan hozott ki minket Egyiptomból. Ezt mondd el a fiaidnak, erre emlékezzél, ezt ne felejtsétek el. És ebben a tényleg megbolondult, őrült, bizonytalan, igazi krízisben lévő, főleg nyugati világunkban ez az advent nekem nagyon jól esik, hogy ő jön, hogy van világosság, hogy van fény, hogy a nép, amely nagy sötétségben ül, íme lát nagy világosságot, hogy az Isten a meglepetések, a fokozódó pozitív meglepetések Istene, hogy olyat ad, olyat hoz, amire nem számítanak, nem számít az egyház, nem számítanak a nem hívők, és a hívők sem. Hát mitől jött el az Úr Jézus ebbe a világba? Azért, mert várták a zsidók, mint a messiást. Szokták mondani, várják, mint zsidók a messiást. Vagy most is énekeltük, hogy jó jöjj, ez a régi kérés volt, ősi kérés ez. Mert sokat imádkoztak, mert böjtöltek, ahogy az igében is olvassuk, hogy voltak, akik Jézus idején is böjtöltek, imádkoztak, mert várták, hogy Isten megjelenjen, és tegyen valamit, csináljon valamit ebbe a pokollá tett világi helyzetben, és egyház és család és egyéb helyzetben. Tegyen valamit az Isten. Miért várták? Hát azért, mert megígérte Isten, hogy ő el fog jönni. Ezért várták. Nem azért, mert kitalálták. A várakozás és az eljövetel között, tudjátok mi a különbség? Ég és föld. A várakozás az a jó szándékú, sokszor esetleg vagy tradicionális, vagy megüresedett, de sokszor jó szándékú, vallásos vágy, sokszor álom, akarat.
hogy én akarom, hogy én szeretném. És aki nem akarja, és aki nem szeretné, és aki nem tud imádkozni, és aki nem hisz ebben az egészben, azzal mi van? Mert a többség ilyen. És egyébként is, ha már a zsidóságról van szó, akiket tényleg szeretek és szeretünk, hát a mai napig sokan várják még mindig. Hát hiába eljött 2000 éve, Izraelben, amikor egyszer egy német csoport együtt járhattam, a rabbival beszélgettem, és ő azt mondja, hát ha eddig tudtunk várni, ezután is tudunk várni. Tök lazán. Hát figyelj, ez nekünk semmi, hát ez nem probléma. Hát több ezer éve várunk. És van, aki vár a 5-ös vagy a 6-os találatra, ismertem egy 102 éves mamát, 102 évesen hunyt el, 50-60 évet lottózott, és ugye mindig sokan vannak így, felét az egyháznak adom, és az unokáimnak meg, és várt, sok mindenre várunk a repülőgépre, várunk a szerelemre, várunk erre, arra, amarra, hát ez vagy bejön, vagy nem jön be. Vagy bejön, vagy nem jön be. És mi van azokkal, akik, ugye Zsoltárban azt mondja, mit várhatok én még, Uram? Mire várhatok még? Várhatok egyáltalán valamire? És mi volt akár csak velem is, aki azt mondtam, hogy én nem várok Istenre, nekem nem kell Isten, miért kéne? Persze azért nem kellett, mert nem ismertem. De akkor is azt mondtam, hogy de nem kell. És mi van Pál apostollal, akiről a gyülekezetetek is neveztetik? Hát nyilván sokszor átgondoltátok, hogy mit tett ez a pacák a megtéréséért? Mit tett ez az ember, hogy ő újjászülessen és keresztjénné legyen? Mit tett ez az ember? Gyűlölte Krisztust, gyűlölte. Persze őt is azért gyűlölte, mert nem ismerte. És gyűlölte a keresztjéneket, Isten népét. És akkor, hát ha neki elmondják azt, hogy ide figyelj, Saul, ma te keresztényé leszel, hát őrület. Tehát aznap, amikor fölkelt, elhatározta, hogy rabszíra fűzve viszi a keresztényeket a hatóság elé. És az ige nagyon kisarkítja, gyűlölködő lihegéssel indult el. És akkor egyszer csak körülveszi a fény, a gyűlölködőt körülveszi a fény, és megtéríti a gyűlölködőt. Hát borul minden evangelizációs módszer, azok az 5 pontosak, meg a 3 pont, meg így hajlódj, meg itt vald, meg ott vald, minden borul. Istennél minden borul, amikor ő jön. Sokan azt mondják, hogy nehéz megtérni. Én azt mondom, hogy nagyon nehéz nem megtérni, ha ő jön. Mert ha ő jön, akkor ő ellenállhatatlan szeretettel jön. És amikor én 78. decemberében is átélhettem azt, hogy kiáradt az ő szerelme, szeretete, nekem senki, nem mondom, hogy az 5 ponttal, a 3 meg a többivel hogy nem működne, minden működik, sok minden működik, mert Isten nagyon irgalmas. Isten belebújik ezekbe a mi kis felekezeti játékainkba, meg módszereinkbe, meg könyveinkbe. Nagyon, hát ha így kezdte, ugye a barlangista, sőt, Mária méhében kezdte, hogy akkor már kezdjük innen. Aztán barlangista, és bement mindenféle helyzetbe, formák, farizeusi kultúrába, a templomi kultúrába, a piaciba, a tóparti helyzetbe, belealázkodik ezekbe a helyzetekbe, de ő szabad Isten, abszolút szabad. És nincsenek nála feltételek, mert a kereszténység evangélium. Az evangélium pedig jó hír és örömhír, és az pedig nem arról szól, hogy te mire vagy képes, hogy te hogy keresed őt, hogy te mennyit imádkoztál, vagy böjtölsz, vagy akár most is, hanem minden arról szól, és nem arról szól, hogy döntöttél mellette, hanem arról szól, hogy ő döntött melletted. És ez szerintem sokkal több. Mi a különbség? Ég és föld? Ahogy szokták mondani viccesen, hogy mi a különbség a geológia meg a teológia között. Ugye ég és föld? Két különböző sík, két különböző világ. Hogy én döntök Isten mellett, Uram, életemben adom érted. Ezt mondja az első tanítvány, aki magát annak gondolta. És azt mondja Jézus, figyelj, a kakas nem szólal meg már átkozódva, és átkozódva megtagadja. És ez a kérges tenyerű meglett férfi kimegy és sír. Ennyi a vallás, testvérek, ennyi a mi hitünk. És amikor 3-szor őt megtagadja, végigmegy ezeken a kríziseken, és összezavarodnak a dolgok,
Összekavarodik minden. Mi mindent átélt az elmúlt 3 évben, hetekben, és visszamegy pecázni, és akkor az Úr megint csak megáll a parton, és látja ezt az egészet. És készíti nekik a reggelit, mert tudja, hogy milyen egy frusztrált, sikertelen férfi, ember, hogy először ennie kell, de nagyon szép a jelenet, hogy látja őket, meglátja őket, hogy küzdenek, és nem fognak semmit. Az evangélium erről szól, hogy ő jön, nem az, hogy én várom. Ha tudom, hát akkor várjam, ha bírok, imádkozzak, de az evangélium arról szól, hogy advent, hogy ő jön. Mert sokan azt hiszik, hogy az advent szó is azt jelenti, hogy várakozás. Nem erről szól. Jövetelről. Ézsaiás 40-ből kezdem olvasni az igét. Vigasztaljátok népemet, mondja Istenetek. Szóljatok Jeruzsálem szívéhez, és hirdessétek neki, hogy letelt rabsága, megbűnhődött bűnéért, hiszen kétszeresen sújtotta az Úr keze minden vétkéért. Isten az, aki teremtett, egyébként mindennek az oka szeretet. Szeretetből teremtett olyanná, hogy vétkezni tudok, hogy azt tudom mondani, de nem hiszek benned, Uram. Nem hiszek. Nem akarok imádkozni, nem akarok megtérni. Sőt, esetleg gonosz szeretnék lenni, mert ilyen is van. Ma a leopárd nem határozza reggel, hogy én leszek a dzsungel gangstere, de az ember elhatározza, hogy nem bocsátok meg, hogy ellopom, hogy megsértem, hogy belerugok, hogy cigarettával tönkreteszem a tüdőmet, és az ember dönt. De mi van emögött? Sokan egyszerűen nem értik, és beleütköznek, hogy teremthetett Isten ilyen lényt, amely ennyi bajt, ennyi problémát okoz, ennyire pokollá teszi a földet. Hogy van ennyi szenvedély, hogy van? Mindennek az oka a szeretet. Mert a szeretet teremt olyan lényt, aki tud dönteni, aki tud igent mondani, de szabadon és szeretettel. És az, nézzétek meg a Lukás 15-öt is, nagyon megrázó az, hogy az atya elengedi. Nem cinikusan engedi el a fiát, de elengedi. El akarsz menni, elmész. Egy ideig lehet győzködni, becsukom az ajtót, stb. Megtört őszülő szülők tudják, mit jelent ez, hogy ha belehalsz, akkor is elindul egy úton. És Isten ilyennek teremtett, de szeretetből szólította meg Ábrahámot, szeretetből adta a törvényt, szeretetből koppintott a fejükre, rázta meg őket, szeretetből küldte el a profétai szót, a hangot, mindent szeretetből tesz az Isten, és szeretetből büntette meg Izraelt. Mert azt mondta, hogy gyerekek, így nem mehet tovább. Így nem mehetnek tovább a dolgok. Hogy Isten nevéről neveztettek, de mégis szégyent hoztok rám. És a bűn, hát nem a papok találmánya, hanem a bűn az, amely fájdalmat okoz, amely rosszat okoz. A bűn azért fáj Istennek, mert neked fáj, mert nekünk fáj, a világnak fáj. Ezért küzd Isten a bűn ellen, és nem adja fel ezt a küzdelmet ma sem, amikor tiszta turmix szólás folyik, és a jót rossznak, a rosszat jónak mondják. Tehát Isten döntött a büntetésről, és Isten megszólal a fogságban lévő népnek, hogy letelt a rabságod, letelt a büntetésed, lehet hazamenni. Egy hang kiált, építsetek utat a pusztában az Úrnak, készítsetek egyenes utat a kietlenben Istenünknek. Emelkedjék föl minden völgy, süllyedjen le minden hegy és halom, legyen az egyenetlen egyenessé, és a dombvidék síksággá, mert megjelenik az Úr dicsősége, látni fogja minden ember egyaránt, az Úr maga mondja ezt. Ez Kincses Bányája a saját erőből próbálkozó evangélium és nem evangéliumi keresztényeknek ez a szakasz. A nyüzsi, a nyüzsgés, a gyerünk, csináljuk, szervezzük, intézzük. Az ügy. Az ügyek, testvérek minket kinyugasztanak. Személyről van szó. Itt egy személyről van szó, aki jön. Aki akkor is jön, ha nem készül el az út. Ez az evangélium. Nagyon egyszerű példa. Hát a magyarok, amikor honfoglalásra érkeztek, hát nem ugye, aszfaltos vagy betonos utakon jöttek. Tehát egy győztes hadsereg, ha bevonul valahova, az bevonul, kész.
Az útkészítés egy másodlagos dolog. Miről szól az útkészítés? Hogy minél egyszerűbben, minél gyorsabban, minél simábban történjen meg a találkozás. Ezen dolgozhatunk, asszisztálhatunk. Isten népe, az apostolok, a tanítványok, Jézus barátai, munkatársai. De nem attól jön el az Úr, mert annyira készítjük azt az utat. Ő jön, ő érkezik. Az Úr maga mondja ezt. Miért kell ezt mondani, testvérek? Mert engem is kísért, ez sokakat kísért, hogy sokszor küszködünk, sokszor szemben, nem imádkoztam eleget, nem teszek eleget, nem adokozok. Ha gáz van a családban, anyámmal, testvéremmel, gyerekemmel, hát az biztos, hogy miattam van. És ezek nem fölösleges kérdések, nem fölösleges szempontok. De emlékszem jól, mintegy 20 évvel ezelőtt, pont így karácsony körül egy 30 éves asszony elhunyt, meghalt, harmadik gyermeke, 8 hónapos volt, és próbáltam is segíteni egy nagyon összekavarodott, zavarodott családi életen, és én majd belepusztultam, amikor meghalt ez a testvérünk. Szó szerint. Sírva jártam Budapest útjait, hogy van ez? Mert nagy tragédia volt, nagy nyomorúság. És amikor hónapok óta gyötrődtem és gyötörtem magamat, sírtam, akkor valaki rám szólt, egy józan hívő ember, hogy figyelj János, nem te vagy a megváltó. Nem te vagy a megváltó. És én most tovább mondom az igei tartalmat, hogy azért jött el a bárány, hogy elvegye azt, amit te nem tudsz hordozni. Mert ő bírja, te nem bírod. Van megváltó, van szabadító, van, amit nem bírunk. A hívők is, testvérek, limitáltak vagyunk. És igenis kimondjuk, hogy nem bírom. A Szentírás teli van ilyen szereplőkkel. Jeremiástól kezdve, Mózes, mit? Elegem van. Nem bírom tovább. Illés. A nagy prófétát, volt-e nála nagyobb próféta? Alig, nem sok. És küzd az Úr ügyéért. És aztán teljesen összeomlik, mínuszba, depressziós, mély mínuszba zuhan össze, és bemegy egy barlangba, nézi a falat, és azt mondja, hogy elegem van, meg akarok halni. Mi a csudának keveredtem én ebbe bele? És ott is már, ugye pre-evangélium az örömhír, hogy rátalál az angyal. Isten tudja, hogy Illés barlangban van, Isten tudja Illésnek a határait. És rátalál, meglátja, megszólítja, megkérdezi, mit csinálsz itt, Illés? Hát harcoltam, azt csinált, minden. És belefáradtam, egyedül maradtam. És semmi nem igaz, mert az igaz, hogy harcolt, de nem igaz, hogy egyedül maradt. És ha másért nem, az Úr is vele van, de tudjuk, hogy még voltak sokkal többen. És azt mondja neki, hogy gyere ki a barlang, ki hívja. És azt mondja, hogy egyél. És nem azt mondja, hogy sorry, bocs, túlterheltelek, beszéljük meg, valami kurzuson vegyünk részt, ahol ilyen megfáradt pásztoroknak a nem tudom milyen van, hanem azt mondja, hogy most jön a java. Most jön a java. Erőt felett való út áll előtted. Testvér, ha másért nem, ezért itt vagyunk és együtt vagyunk, mert ez a világ tényleg átok alatt van. Tényleg démonikus helyzetben élünk. Tényleg életellenes, istenellenes erők munkálkodnak, és nagyon nagy eszközrendszerük van. És ha olvasunk erre az igében, advent összefüggése, mert várjuk az Úr visszajövetelét is. És Jézus ezekről az időkről nem rózsaszínben beszélt. Azt mondja, hogy kemény, nehéz megpróbáltatások várnak, igen, még a hívőkre is. És most is sokan megdermednek a félelemtől. Ma reggeli hírek, így hallom a hírekben, hogy Európa népe fél. Ezt mondja a Kossuth rádióban a hírek, hogy félnek nagyon sokan Európában. Hát de most jön a java. Nekünk nem megijedni kell, elvonulni, hanem venni szent lelket, venni mennyei erőt, megtanulni kegyelemből élni. Hogy mit jelent bajban, szorultságban is beszippantani az ő erejét. És mégis módon fölállni, lábra állni, és elindulni újra. Egy hang szól, kiálts. Isten azt mondja, hogy kiálts. Én kérdeztem, mit kiáltsak?
Mit kiabáljak? Mit mondjak? Mit mondjak egy ilyen nyomorult helyzetben? Minden test csak fű, a hívőké is, a Turmezei Erzsébet, a Billy Grahamé és a John Stott, és minden test fű. Ezek limitált, törékeny, megváltás, Máriától kezdve mindenki megváltásra szorult, esendő, törékeny emberek. És aki azt mondja, hogy nincs problémája, amióta hívő lett, mert hibátlan a fogsora is van a bankszámláján eleg, és soha nem beteg, és soha nem... Ez hazudik, ez hülyeség, ilyen nincs. Az ember törékeny. De kegyelemből élhetünk, mert ő él. Úgy jött ki a szívemből ez, az Úr él, az Úr szeret, az Úr jó. Ezért élünk, ezért vagyunk. A test fű, minden szépsége, mint a mezei virágé. Elszárad a fű, elhervad a virág, ha ráfúj az Úr szele. Bizony csak fű a nép, elszárad a fű, elhervad a virág, de Istenünk igéje örökre megmarad. És ez az ige testélet, és ez az ige, mint Máriában, bennem is testet ölthet, megfoganhat, felnövekedhet, érett férfiúvá tehet. Ha csak ilyen csipogó hangom van, vagy nem tudom, milyen badis vagyok, tök mindegy, erős várrá tehet engem az Isten. Olyan nagy dolog volt a Kozma utcában is látni, tényleg vannak nagy badis gyerekek, de, és hitre jutott, megtért, megszabadult keresztények fogházakban, börtönökben, de olyan lélekben, lényegében olyan kicsik, olyan erőtlen, olyan törékenyek tudnak ők is lenni. És egészen pici kis törékeny, kicsi lány, vagy kis görnyed hátú mamika tud erős lenni az Úrban. Tehát ez nem a külső, ezért mondja, hogy, hogy fű a nép, de Istenünk igéje, az a szó, amely bekiáltott a rothadó, bűzlő Lázár barlangjába, negyednapos hullának. Hát ki beszél, ki prédikál ilyennek? Micsoda őrület, szólnak is neki, Uram, hagyd már abban, ne csináld, negyednapon. És akkor mondjuk, hogy hengerítsétek el a követ. Hát ki árad a bűz? Hát ez forró égövi ország. És Jézusnak az aznapi prédikáció, hogy Lázár, jöjj ki. Mert az a szó szól ott, aki mondta azt, hogy legyen világosság, legyen élet, legyen törvény, legyen megváltás. És a Biblia egyik megrázó, és szinte hát a nem hívő szív számára, sőt, még a hívők számára is sokszor botrány is az ilyen, hogy és kijött a halott. Mi az, hogy kijött a halott? Ez van ott leírva. Halottak csak úgy sétálnak? Miről van szó? Vagy spiritistáknak a fantazmagóriájába, vagy ott az Isten szól. Mit tett Lázár az ő feltámadásáért aznap? Mit tett? Testvér, ennyit tehetsz a újjászületésedért. És a gyermeked újjászületéséért. Amennyit Lázár tett nem. Semmit lényegében. Azt aztán mondhatom, tehát amikor a kotlós elkezd kotyogni, a kis csibe válaszolhat. Az Úr hívja a földet, és akkor lehet válaszolni rá. A mi életünk a válasz. Mit tettünk a megfogantatásunkért, megszületésünkért? Összehívtuk, apa, anya, eljött az éjszaka, gyerünk, meló. Aztán letelt a 9 hónap, kopogunk. Mama, szedd össze magad, mert megszületek. Még így is szoktunk mondani, megszülettünk. Hát szerintem befogadtak, hordoztak. Hány ingere volt anyánknak, ha volt. Terhei voltak, fájdalmai is voltak. A vajódot értünk velünk. Igaz, hogy írja József Attila, hogy egy csecsemői szenvedi a szül a nő. De hát mit tesz az a bambino az ő születéséért? De az is van, hogy bolond fiú, aki nem jön ki idején anyja méhéből. Tehát ha az Úr szól, Lázár, jöjj ki, akkor Lázár ne vacakoljon bent. Tehát, hogy nézek ki? Hát bűzlök, meg először fodrász, meg zuhany, vagy mit tudom mi, hát hogy konféről bérmálkozni kéne, vagy be kéne fizetni az elmaradt egyházi adót, vagy... Az Úr szólt, és fölállnak a halottak, és jönnek. Ez az advent, ez az evangélium, hogy az Úr jön hatalommal,
És testvérek, ez nem szavalat, ez nem szónakifogás. Ez az evangéliumi kereszténység szíve, lelke, közepe, hogy Krisztus-centrikus az én hitem, gondolkodásom, alvásom, vécére menésem, étkezésem, jó állás, vagy jó állás elvesztése, összefüggése, és mindig Krisztus-centrikus, Isten-centrikus a dolog, és nem antropocentrikus, nem emberközpontú. Mert a hívőket is megkísért, hogy én imádkoztam, én kerestem, én tértem meg, én merítkeztem be, én szól. Igaz, hogy az Úr kegyelméből, de én és akkor elmagyarázzuk. Végig kísért minket ez az emberközpontúság. Ahogy Augustinus írja, magadra nézve teremtettél minket, Istenünk. Isten nélkül nem megy az egész. Ha bennem vagytok, ha nem vagytok én bennem, semmit sem cselekedtetek, mondja az Úr. Mi csak, és elmondjuk, igen, elismerjük, függők vagyunk. Függők vagyunk. Függőségben élünk. Isten függők vagyunk. Jézus függők vagyunk. Nem bírjuk nélküle. Nem bírjuk nélkül. Együgyűek vagyunk. Mint a Móriczka. Mindenről egy vicc jut eszébe. Nekünk mindenről Jézus jut eszünkbe. Mindenről. Erről a kütyűről, gyertyáról. Mindenről. A hányásról a parkban Jézus jut eszünkbe. A drogos injekcióról, a felesekről és mindenről. Ó, Uram, ez mind érted kiált. Ó, Uram, minden a megváltásért kiált. Minden érted kiált. A hívőnek mindenről Jézus jut eszébe. Mert Jézus az út, igazság, élet. Nem vallás, út, igazság, élet. És ezért hirdetjük őt, és ezért tanít minket Isten arra, hogy ő legyen a szikla alattunk, ő legyen bennünk. Ezért beszél az Biblia egyetlen egy templomról már. Ugye az leromboltatott, az eredeti, és egyetlen egy templom van számodra, a szíved, a tested. És hogyha abban lakozik az Úr, akkor van Istened. Ha abban nem lakozik az Úr, akkor hiába van a Cseri Kálmán szavában, vagy a Vatikánban, vagy Deák téren, vagy bárhol. Számomra nincs. Még a másik bizonyságtételében sincs, csak nézem. Hát én is ezeket néztem, mint az ufókat, ezeket a bizonyságot. Térítettek engem az én barátaim. Mondtak, János, ez, az, amaz, jó gitáros ifi van Csabán, és gyere, és nézd, mit akartok, mi van? Meglátogattak az albérletembe, jöttek utána. Miért? Mert bennük az Úr élt, és az Úr az utcán van, menet közben van. Sokan azt mondják, hogy ez a gyakorló kereszténység, hogy jövünk ilyen szent alkalmakra, éneklünk, imádkozunk, tejelünk, stb., szolgálunk, és akkor már gyakorlok el. Hát nem, ezt a sátán, az ördög is megteszi. Ő nagyon aktív, önkéntes, és mindenütt ott van, teologizál. Az ördögnek több teológiai tudása, mint egy professzori gárdának egy teológián. Tehát ez önmagában, hogy az ember mozog és hisz Istenben, és nyüzsög az egyházban, ez semmi. A kereszténység Jézus követése. Jézus követése. Aki szeretett így is együtt lenni, zárt közösségben, aztán leginkább menni, folyamatosan úton volt. És ezt nekünk bemutatta, hogy kövessük őt mindezekben. Tehát tanít minket arra Isten, engem is a mai napig is, hogy mit jelent az ő igéjében élni, igéjéből élni. Mit jelent Krisztus központúnak lenni. Mit jelent kegyelemből élni? Magas hegyre menj föl, ki örömhírt viszel Sionnak, kiálts erős hangon. Ki örömhírt, nem törömhírt. Ezt Gyökösiban, igen, ő mondta. Ne törömhírt hirdessünk, hanem örömhírt. Ez örömhír, hogy jó az Úr, hogy szeret az Úr, hogy körülölel szerelmével, hogy megtérésre tud indítani. Ahogy a kemény búzaszem, amely láthatóan, mintha halott lenne, de ha megfelelő közeg veszi körül, fény, meleg, nedvesség, az meg fog nyílni. Ezt élitek meg itt is. Olyan közeget ad az Úr, hogy megnyílnak szívek egyszerűen. Nem azért, mert győzködjük egymást, hanem mert az Úr szeret minket. Magas hegyre menj föl, ki örömhírt viszel Sionnak, kiálts erős hangon, kiálts, ne félj, mondd Júda városainak, itt van Istenetek. És nem azért, mert hívtátok, hanem mert jön, mert igen irgalmas. Az én Uram, az Úr jön hatalommal, karja uralkodik, vele jön szerzeménye, előtte jön, amiért fáradozott, mint pásztor úgy legelteti nyáját, karjára gyűjti a bárányokat, ölébe veszi őket, az anyajuhokat szeliden terelgeti. Milyen Isten kép ez? Nem véletlen szokták mondani
az Ószövetség evangélistájának Ézsaiást. És sokan mások meg azt mondják, én nem tudok hinni az Ószövetség kemény, szigorú, ítélő Istenében, de az Úr Jézusban. Hát ez nem így van. Az Ószövetség is teli van evangéliummal, irgalommal, szeretettel, finomsággal. Van egy ilyen ige is, hogy mint anya, aki arcául emeli gyermekét. Ez is egy Ószövetség ige. Aztán ennek az ellenkezője is igaz, hogy az Új Szövetség is teli van bizony az evangélium mellett, ítélettel, keménységgel, haraggal is. Tehát így egy Istenről van szó, aki szeretetből keres minket, de aki átszakította az eget, és eljött hozzánk, és eljött közénk. Egy másik igét is szeretnék idézni, Lukács evangéliuma 3. fejezet 15. versétől. Tehát Lukács 3.15. Mivel a nép reménykedve várakozott, és szívében egyre azt fontolgatta Jánosról, hogy vajon nem ő a Krisztus. Ez a drága, aranyos, kedves nép, akik egyébként nagyon is heterogének. Tehát ilyen nincs, hogy a nép egyformán egyszer. Nem. Volt, aki ténylegesen az átlagosnál sokkal többet imádkozott, böjtölt, adakozott, hogy jöjjön el a megváltás, mások meg nem. Mások meg szokásból, vagy folklórból. Tehát többféle. És akkor itt is van a várakozásnál fölmerül bennük az, hogy hát ha a bemerítő János, a messiás. És tudjuk, hogy több száz messiás volt Izrael életében is, akik önjelölt messiások is voltak, vagy mások gondolták, hogy ő a messiás, és a zsidóság számára ez az egyik legnagyobb bűn, amikor valaki, ugye Jézussal kapcsolatosan is ezért van sokakban a nagy görcs, hogy ha álmessiás volt, akkor annál nagyobb bűn nem követhet el egy ember, hogy azt mondja, hogy én vagyok a messiás, és mégsem ő. És ugye akik nem tudnak Jézusban hinni, tudjuk, hogy az első gyülekezetek is zsidókból álltak, és a mai napig is nagyon sok zsidó testvérünk jut hitre, ilyen értelemben is, hogy fogadják Jézust messiásnak, de nagyon sokan nem. És nagyon sokan ebbe akadnak bele, hogy ő nem lehetett messiás, és ő álmessiás volt, tehát becsapott minket. És itt van az eredeti leírásban is, hogy gondolkodtak, filóztak, figyelgettek, teszteltek, hogy hát ha János a messiás. János így válaszolt mindenkinek, én ugyan vízzel keresztellek titeket, de eljön az, megint azt mondja, eljön, akit, ugye az ige azt mondja keresztelőről, hogy nem született nagyobb, Jézus mondja róla, nem született nagyobb asszonytól. És keresztelő János, bemerítő János, és azt mondja, hogy kell, hogy jön valaki, aki nagyobb nálam. Akinek máshol olvassuk, sarolja szíját sem vagyok méltó megoldani. Ezért imádjuk az Urat, ezért imádjuk Jézust. Akkor is, ha ő minket barátainak is tart, és ez így van. De ég és föld. A mi törekvéseink, van, aki így ábrázolta a vallások világát, hogy különböző magasságú létrák. A legtöbb vallásban ott van valami katarzis, valami megbékélés iránti vágy. Nagyon sok szép, keresztények szívesen, de lefikáznak mindenkit magukon kívül, lenéznek, a buddhisták ilyenek, a krisnások olyanok. Nem, nagyon sok tiszta vágy jelenik meg ezekben a filozófiákban, vallásokban. Valamit akarnak. És merem mondani, sokszor egy-egy buddhista, több ilyen ismerősöm, barátom van különböző vallásokból, a maga nemében tisztességesebb, szelidebb, mint egy skizofrén templomba járó keresztény, aki egyszerűen nem éli, azt se tudja, hogy miről van szó lényegében. Tehát a vallásokban miért van szépség? Is persze. Mert sok negatívum és sok elfogadhatatlan dolog is van. Mert Isten világában élünk, hogy római levélben írja Pál, hogy Isten teremtett világát is, ha értelmesen szemléljük, akkor a zsidókon és a keresztényeken kívül is lehetnek olyanok, akik felismerik a teremtett világ értelmes vizsgálata révén azt, hogy van Isten, hogy van valaki, van valami, vagy több Isten, vagy egy Isten. Persze ez nem elég, illetőleg a lelkiismeret törvénye, amiről szintén ír Pál apostol. Tehát Isten sokféle módon kijelentette magát egyetemesen is. És például a nagyon-nagyon
heterogén és több ezer istent felvonultató hinduizmusban is van például egy olyan ág, amely nagyon közel van például a kereszténységhez, amelyhez közel volt Gandhi is, az ahimsa, tehát ez a szeretet, ott megjelenik szinte az ellenség szeretet gondolata is, és tisztelni az életet, tisztelni az bizonyos indián vallásokban is. Sok szép motívum van. Miért ismernek fel ilyen dolgokat? Mert az Isten világában élnek. Az élő Isten nélkül élők is mégis felismernek dolgokat. És ezek a létrák különböző magasságúak. És gyaloglunk, és megyünk, és van, aki ide zarándokol, meg oda zaránd, meg ezt teszi, azt teszi, meditál, különböző dolgot művel, de a kereszténység nem vallás, nem létramászás, hanem arról szól, hogy eljött, közénk jött, és megszólalt, és az Isten közöttünk lakozott, és megszólalt, és megszólított minket, és ül a vámszedő széknél a Máté, és Jézus csak ennyit mond, hogy kövess engem. És felállt, és követte őt, és irtójó vacsorát rendeztek együtt, volt bűnösökkel, nyomorultakkal. Ez Jézus műfaja, ez Jézus liturgiája, ez az új szövetség, hogy együtt van velünk, és beviszi olyan helyekre az ő saját személyét, evangéliumát, ahol ezek nem voltak. Ugyanúgy Zákeus és a többi sztorit is sorolhatnánk. Mindegyik erről szól, hogy Jézus megy, meglátja. Csodálatos a Zákeus történetnél is ez, az is advent. Tehát nem szabad, óvatosan kell ezt a teológiai gondolkodást is kezelni, hogy úgy rögzíteni szeretnénk dolgokat. Egy advent, két advent, hát az egész történet számomra advent, hogy Isten jön, hogy megérkezik ugye Jerikóba, és megvan a helyi hívő meg nem hívő protokoll az Úr Jézussal. Már megtervezték, hogy ki hol és hogyan fog vacsorát beszélgetni, kis konferencia, kis imaközösség, meg nem tudom mi, és akkor Jézus becéloz egy fát. Csodálatos ez az isteni becélzás. És oda megy. Kihez? Hát Zákeushoz, akit mindenki utál tulajdonképpen, és bejelenti, hogy nálad szeretnék vacsorázni. Ez az evangélium. És ott azt olvassuk, hogy mindenki zúg. Mindenki zúgolodik. Senki nem érti Istennek ezt az új útját. Csodálatos dolog ez, testvérek, ezért élünk, ezért vagyunk, mert Isten ilyen. Én ugyan vízzel keresztellek titeket, de eljön az, aki erősebb nálam. És én még arra sem vagyok méltó, hogy sarúja szíját megoldjam. Ő majd szent lélekkel, vagy ha tetszik, szent szellemmel, szent lélekkel és tűzzel, kereszttel. Nincs ilyen szó a Bibliában, hogy kereszttel. Bemerítés van. Tűzbe merít be titeket. Hát még a víz csak úgy kijövök aztán. De a tűz. Mit jelent a tűz? Például azt, hogy magunktól nem mennénk a tűzbe. A Dániel könyvében a 3 ifjú. Magától oda nem ment volna be. De átmentek a tűzön. Pál is beszél erről, hogy átmegyünk a tűzön, majd is elég minden szemét. Értéktelen, gizgaz, vicék, vacak dolog, ami nagy evangéliumi hitünkből is. Elégnek a szemetek. A Szentlélek tüzében minden elég, csak megmarad az érték, az arany, az ezüst, az örök érték. Belemerít az ő forró szerelmébe, forró szeretetébe, amitől piros a fiatal Dávid arca, amitől élünk, amitől megmaradunk az Úr mellett, amiért azt mondjuk, hogy Uram, szeretlek téged. És miért kérdezi Jézus ezt a megbukott, csuromvizes, nagy hős Pétert arról, hogy szeretsz engem? Hát miért egy kicsit intellektuálisabban is kérdezhetett volna? Hát miért ilyen pietista módon? Mi az, hogy szeretsz engem? Miért nem kérdez, hiszel-e bennem, vagy és a többi. Ismered-e a 18 pontos zsidó imát, vagy fel tudod-e mondani visszafele a 10 parancsolatot, vagy nem tudom mi. Mi az, hogy szeretsz engem? És 3-szor. Szerintem még hívő házaspárok között is kicsit gázos lenne, hogy hazamegyek, mama, szeretsz engem? Persze, apukám, persze. De mama, figyelj,
Másodszor kérdem, szeretsz engem? Édesem, megy az X-faktor már, meg nem tudom micsoda, hát meg vacsorázni is kéne. Persze, hát tudod, hát ezért húzzuk itt 20-30 éve már, hát, de mama, várjál, ez nem elég. Tehát még emberek között is egy kicsit így. És Jézus miért kérdezi azt, hogy szeretsz, meg, és akkor még ráadásul 3-szor is. És tudjuk, hogy azért is, mert utal a 3-szoros tagadásra. Hogy ennyi vagy te, Péter. Nem az, hogy ilyen szemét vagy. Ennyi az ember. Törékeny az ember. Ő vallásos volt. Ő szerette az Urat. Hát meg akart érte halni. Hát előkapta a szabját is, meg ment előre. Hát nem véletlenül tartott ki 3 évig mellette. És közben sokszor éheztek, fáztak, megvetették őket, minden. Hát ragaszkodott az Úrhoz. De az Úr Jézus iskolájában ezt meg kell tanulni, hogy eddig tartok én. És aztán mi fog engem megtartani? A szerelem. Isten szerelemmel szereti az embert, a világot. Ezért bolond, teljesen bolond. Bolond módon jött el a világra. És ahogy az igében olvassuk, hogy a megcsalt fél keresi az őt megcsalót a pusztában. És bolond módon ment föl a keresztre. És ezt mondja Pál, Istennek ez a bolondsága bölcsebb minden vallásos okostojás bölcsességénél. Mindenkinél. Aki ezt tudja, hogy Isten szeret engem, Isten megváltott engem, megbocsátott a bűneimet, megszabadított a halálfélelemtől, értelmet, célt adott az életemnek. Tudom, miért élek. Tudom, hogy mi a dolgom. És nem az a dolgom csak, hogy összejöjjünk és azt mondjuk, hogy Urunk, hanem követlek, Uram, bárhol is, hová is megy. Azt mondja, követik a bárányt, bárhová is megy. Ez a felnőtt férfiúi kereszténység, amelyben ott van már az, hogy akár az életünket is adjuk ő érte. Ő majd szent lelke és tűzzel keresztel meg, belemerít ebbe a forró isteni szerelembe, amely szorongatja a szívünket, megtérésre indít, és abban megtart. Kezében szórólapát lesz, és tudom, hogy alkalom végén vagyunk már, de ezt még elmondom, ki kell mondanom, hogy még a hívők is nagy szenvedések idején elbizonytalanodnak, erről is beszéltem. És igen nagy nyomorúságokat élnek át sokszor komoly, elkötelezett emberek. Nem olyan könnyű azt átélni szerintem, például akik szerették David Wilkersont, hogy évtizedeken keresztül hirdeti a csodák istenét, és aztán egy autó karambolba meghal. Tehát vannak esetek, események. Vagy amikor a 4 gyermekünk volt, és falusi helyzet, telefonunk nem volt semmi, és ödémás rohamai voltak a gyereknek, és az orvos ránézett, azt mondta, hát uram, ha fél óra alatt beír vele kórházba, talán megmarad így. És körülbelül fél óra volt az út Trabanttal a orvosházi kórház. Ezek komoly dolgok. Komoly dolgok. És van, aki elbizonytalanodik. Hát Keresztelő János is elbizonytalanodott a börtönben, hogy te vagy-e az, vagy más várjunk. Hát ez a drága János testvérünk ilyenre jutott? Hát aki az útkészítő volt, akire Jézus azt mondja, hogy nem született nagyobb, és ezt mondja a börtönben, hogy hát lehet, hogy mégsem ő. Hát ezek a mi tanulságunkra irattak meg, hogy Isten ismer minket, tudja, hogy erőtlenek is tudunk lenni, fáradtak, bele tudunk fáradni. De akit ez a szerelem éltet, Isten szeretet, aki beleérzett ebbe, hogy ő ennél többet nem tehetett, hogy ő eljött, végigjárt a dolgokat, magára vette bűneinket, átok az Isten szentje, átokká és bűnélet, mint az istálló falára kiszegzett denevért fölszegezték meztelenül, egy 30-as éveiben járó férfit, és ezt azért, hogy ő megváltson minket. Tehetett ennél többet az Isten? Hát erre a legszuperebb zsidó teológus nem tudott volna eljutni, és a mai napig is ez a botrány, hogy ezt így nem lehet, ezt nem lehetett. Ha ő így szeret, akkor ez a szeretet, hát ezt tudom mondani, a szent tűz összefüggésében égjen a szívünkbe, a sejtjeinkbe, a zsigereinkbe, és ez a szeretet meg fog tartani.
Kezében szórólapát lesz, megtisztítja szérűjét, gabonát csürébe takarítja, a polyvát pedig megégeti oldhatatlan tűzzel. Sok másra is buzdította őket, és hirdette az evangéliumot a népnek. Azért annyit, hogy keresztelő azért azt hirdette, hogy jön az istennyila, jön a sistergés, jön a tűz, a fejsze a fák gyökerén. Ez mit jelent? Hogy bemért a favágó, a súly oda csap ezeknek a büdöseknek, és fölszabadít minket, megszabadít. És akkor jön a bárány, aki beáll a szennyes folyóba, amiben már bemerítő János lemosta Izrael bűneit, és magára veszi, alámerül, engedj, mert így illik, és azt mondja, hogy atyám, ez a fejsze engem sújtson. És így lett ő váltsággá mindnyájunk számára. Drága Jézus, köszönjük, hogy Te élsz, hogy Te vagy, hogy ez nem mese, Te vagy az igazság, az út, az élet. Urunk, köszönjük, hogy megszólalsz, hogy kijelented magadat. Olyan módon, amire nem is számítottunk, senki nem, emberi elme meg se gondolná. Köszönjük, hogy nagyobb vagy a szívünknél, nagyobb vagy bűneinknél, elveszettségünknél, sokszor hullámzó, törékeny hívő életünknél. És köszönjük, Urunk, hogy magadhoz ölelsz, magadhoz vonsz, örök szeretettel, szerelemmel, és meg is tartasz magadnál. Áldunk, magasztalunk, és dicsőítünk Téged, Urunk. Amen.